Na, a következő. Beteszem egyetlen csíkba, hogy rövidre legyen zárva. Még véletlenül se. Hát ez elég lesz ez a távolság, mindkettő. Na emberek, ez lesz a durrantás. Pillanat, még megnézem, hogy... Na, hát akkor egyelőre nincs bekapcsolva. Ez teljesen feszültségmentes most. Na most bekapcsolom ugyan tápot, remélem, hogy működik is. Működik. Van 12 voltunk. Na most jön az, hogy az egyiket azt rádugjuk a testre. Figyelj! Figyelem! Robbantás! Ha sikerül. Így, de jót szól! Elcsapódik az embernek a szemüvegének, mi? Az biztos. Belegyógyítja a szemüveget az arcodba. Szép volt, nem? Az biztos. Szép nagyot szólt. Még van 4. Jó volt, nem? Mekkora hangja van? Na, meleg is egyébként, ha megfogod. Most az a helyzet, hogy erre még szükségünk lesz erre a csatlakozóra. Hajtsátok össze, légy szíves. Ezt majd levágjuk.